Bitman Réka, 3-as, Indus Lapi, 4-es, Ferenc Blanka, 5-ös, Torba Csike, 6-os, Huszi Anna, 7-es, Radu Jászé. 6-os a Huszi Anna? Ez kemény lesz. 6-os a Huszi Anna. Kicsit beragadt. Hát várjál, ez a csöngénél egy jó rajtnak számít. Legalább nem maradt le. Hát, meg lehet a harmadik, meg lehet. Gyerünk, Csöngis, gyerünk. Meg lesz. Megvan a harmadik. Köszönjük szépen, ez egy óriási személyi különbözőségek a hölgyekről, vagyis hölgyekről, a 2002-es lány pillangószásban első, Ferenc Blanka 22.500-al. Jaj, de jó, ne is volt. Második Bitman Gréta 24.3. Csak nem a híres szülőző, mit mondtam. Miért nem segítek? Harmadik Torba Csenge 25.13. Az milyen költséges. Negyedik Radó Jászmin 26.600, bocsánat. Ötödik és Katrin 26.800. Első. Ez miért is fog ugrani, és köszönöm. És Katrin 1-es, Radó Jászmin 2-es, Torba Csenge 3-as, Ferenc Blanka 4-es, Bitman Gréta 5-ös, Huszi Anna 6-os, Réva Anna 7-es, és Sári Nikolaj a 8-as pályán. Ezek most fordulnak? Igen. Csendre figyelj, mert mindig beragad a izére, az a baj. Hova? Utolsónak, mindig. Ha jó lenne a rajta, egymásra. Hogyan? Még belehúzhat még a harmadik lehet. Mert Csenge meg lesz a bronz, meg lesz a bronz. Hát, nagyon egyszer. Megvan? Szerintem igen. Ez a kereményetés 66 méteres lány gyorsúszásban első, Ferenc Blanka 45.65 lett. Második Bitman Gréta 48.95-tel.